és tisztelettel köszöntöm nyugdíjas társaimat. Abban az alkalomból, hogy megtiszteltétek az Aragorna Nyugdíjas Egyesületet, és meghívásunknak eleget téve eljöttetek a bálunkra. Kívánom, hogy érezzétek jól magatokat. Mielőtt tovább mennék, engedjétek meg, hogy mindannyiunk nevében külön tisztelettel és szeretettel köszöntsem Jankovics György urat, mindnyájan ismeritek. Úgy gondolom, hogy ő az, aki nélkül ez az egész nyugdíjas mozgalom nem jött volna létre. Még külön szeretettel kell köszöntenem egy csoportot, pont itt ülnek velem szembe, a sziliakról van szó. Örülök, hogy eljöttetek és velünk mulattok. Szeretnék egy-két technikai dologról is tájékoztatni benneteket. Az a kérésünk, hogy a vacsora előtt a vacsora jegyeket legyetek kedvesek az asztalra kitenni. Amikor hozzák a pincérek nem a vacsorát előtte, mint salátát. Salát? Nem tudom. Na mindegy salátát, akkor szedik össze. Most vannak néhányan, tudom, akik a menüt, amit megrendeltünk, azt nem szeretnék megenni. Akkor, amikor a jegyet a pincér átveszi, akkor szóljatok neki, hogy mit szeretnétek. Lehet diabetikus vacsorát kérni, szárnyas, amit kapunk, lehet sertést kérni, döntsétek el, és ezt a pincérrel beszéljétek meg. Ez volt az egyik technikai probléma. A másik, szeretnék ide mutatni jobb oldalt. Látjátok, ezt is nagyon-nagyon köszönjük, hogy ilyen adakozóak és bőkezőek voltatok, hogy a tombolá asztalt ennyire megterítettétek. El kell mondanom, hogy nagyon értékes nyereménytárgyak vannak benne. Az első, amit kiemelnék, az a ház tulajdonosának a ajándéka, ez most már hagyományos, 10 fős vacsora meghívás van benne. Krisztián, köszönjük! Ezen kívül még számos... Levehetem én ezt? Csak azért veszem, hogy közelebb jöjjek, és elmondjam, hogy még milyen értékes nyeremények vannak. Van egy gyönyörű, a természet nagy eseményei címmel egy kiadvány, egy könyv. Árát nem akarom megmondani, de nem félreértés anyag, látjátok. Van egy másik, ez egy kis kezelésre szóló 4000 forintos bon, rajta van, hogy hol lehet élni vele. Még amit szeretnék kiemelni, 2 dolog. Itt a háttérben lapul meg egy étkészlet. 6 személyes étkészlet. 4 tányér, lapos tányér. Ha megnyeritek, ne így próbáljátok ki. Még mit emeljek ki? A többi is szerintem nagyon értékes. Azért vagyok zavarban, mert az én szememet ezek kötik le. Gondolom ezzel ti is többen így vagytok. De ezt még nem akarom kiszedni, mert így még nem látom, hogy milyen márka van benne. De remélem, hogy ízleni fog azoknak, akik megnyerik. Köszönöm szépen, röviden ennyit szerettem volna elmondani. Még annyit kérnék, hogy ahhoz, hogy a tombolából valóság legyen, néhány önként jelentkezőre lesz majd szükségem, ott a végén megtaláltok engem. 3-4-en már vannak, akik vállalkoztak arra, hogy tombola árusításba részt vesznek. Vacsora után kezdődne az a tombola osztás, illetve árusítás. Ennyit akartam elmondani. Akkor folytatásképpen Lukásné Erzsikét szeretném bekonferálni, aki szórakoztatni akar benneteket, verssel meg, a többit majd elmondja ő.
Engedjék meg, hogy sok szeretettel köszöntsem Önöket, és valamennyiük nevében szeretnék köszönetet mondani Fenyvesi Józsefnek, hoztunk egy kedves ajándékot, köszönjük ennek a bálnak a megszervezését, és nyugdíjas mozgalmunknak sokoldalú gazdagítását. És mi is köszöntjük Önöket azzal, hogy az életet nem csak élni, hanem élvezni is tudni kell, és ma legyen mindenkinek kellemes, szép, kikapcsolók, magamnak is ezt kívánom. Köszönjük szépen! Köszönöm szépen!